Sziasztok! Itt vagyunk a legújabb videóban. Igen, most ez az igazi hangom. Jó, és akkor most ezzel a játékkal játszunk, ahol itt már sokat játszottam vele, de amúgy van róla Danival közös videónk is, én csatornámon. Ez majdnem olyan, mint a Cable Escape. Csak mások az akadályok. Oké, jó. Itt megjön. Jó, itt amúgy ki lehet kerülni a szélén. Itt csak ugrálni kell. Igen, amúgy, ahogy látjátok, már 5000 binám van, tehát eléggé sokat játszottam ezzel. Nagyon ügyes vagyok. Oké, folytassuk. Na most sokáig kell eljutnom. Jó, az itt előttem meghalt. Jó. És elvileg ez is sikerül. Meg ez is. Erre még emlékszem. Jó, nem egy. Ugye még nem jön fel? Még nem. De, már jön. Ó, ez siker. Nem tudom, hogy sikerül. Jó. És hova kell majd mennem? Oda. Ide. És ide. Jó, beklémeljem az 500 vényt. Be. Akkor... ez ugye be van nekem állítva. Jó. Oké, de ez lett kapu. Ez jó. Na, szerintem ennyi lett volna ez a videó. Nem lett túl sok, de lesz még belőle vidi, szerintem. Nem tudom, hogy lesz-e. Na, sziasztok!